Naselje Ašothalom se nalazi u teritoriji između Dunava i Tise. Tu se nalazi jedna od najstarijih područja pod zaštitom, jedna šuma Bele Topole, za čiji opstanak možemo da se zahvalimo Ferencu Kišu. Tog inženjera spominju i kao oca segedinskih šuma, jer je na kraju 19. veka odlučio da na netaknutom delu pustare ostavi u originalnom stanju deo šume na površini od 16 hektara. Spomen šuma je nazvana po njegovim zaštitniku, o kojem je njegov prijatelj, mađarski pisac Ferenc Mura ovako pisao. Ferenc Kiš, po mom mišljenju, nije sa ovog sveta. U njemu živi duša drveta. Ovi ljudi se međutim nisu tu okupili ovog mirnog jesenjeg dana početkom oktobra samo zbog drveća, nego planiraju da pođu u potragu za pečurkama. Ovu turu već godinama organizuje agencija Mura Turist, jer je šuma u Ašothalomu pravi raj za pečurke, te posebne vrste živih bića koje nisu ni biljke ni životinje. Pre polaska je naš današnji vodič Atila Šandor podelio sa učesnicima i osnovna pravila skupljača pečuraka. Ha nincs eső, nincs gomba. A másik szabály pedig gomba már pedig mindig van. Na most megnézzük, hogy melyik fog ma érvényesülni, jó? Pokret prelazi se preko glavnog puta i ulazi u šumu, gde se svi raizlaze i sagnutom glavom, pogledom uperenim u tlo pomno gledaju, ne bi li primetili neku pečurku. I najmlađi učesnik zna da za dobar štap može biti od pomoći, ali sa insektima treba biti oprezan. U spomen šumi i njenoj okolini ima više staništa, recimo peščani suvi pašnjaci, šume topole i bora. Ovde rastu skoro sve vrste pečuraka, one koje kao paraziti žive na drveću, koje žive u simbiozi sa šumom, pa one sa klobukom od malih do velikih. Na zemlji živi oko 1.500.000 vrsta pečuraka, od kojih je čovek uspeo da klasificira tek 5%. Jestive pečurke su važni sastojci savremene gastronomije. Ne možemo zanemati ni one sa lekovitim sastojcima, ali treba da se čuvamo otrovnih vrsta. Recimo ovih iz roda Inocibe, koje su danas pronađene među prvima. A susúlykák közül egyetlen fajt sem eszünk, és nagy részük mérgező, és többnyire muszkarint tartalmaznak, ami méreganyag hatására nyálfolyás és hasonló tüneteket tapasztalhatunk. Atropinnal kezelik. Među drvećem je jedan mladi gospodin imao sreću. Našao je pečurke. Jeste da su male, ali su karakteristične za ovu regiju. Zvezdače su česte pečurke u Evropi. Poznajemo oko 20 vrsti. Angol nyelvterületen földi csillagnak nevezik őket. Kettős burok fedi a gombát fiatalon, majd ez a kettős buroknak a külső része, ez felhasad, ezek képeznek lebenyeket, és a belső burkot ilyenkor kiszabadítja. A belső burok tetején pedig ilyen szájnyílás perisztom keletkezik. Ezen a perisztomon keresztül pöfögi ki, a kamerának igyekszem mutatni. Oni, koje ne gledaju samo tlo i debla, mogu primetiti koliko su lepe boje šumi ovako na jesen. U spomen šumi Ferenca Kiša u ovo doba zri glog. Bobice su ovalne i okrugle, crvene boje i kao što vidite, jestive su. Krenimo dalje. Potraga za pečurkama u Ašothalomu je pravi porodični program. Ponka je došla sa babom i mamom. Rado nam je pokazala šta se kriva u njenoj korpi. Ezek. Dobozok. Dobozok? És mi lesz a dobozokból? Valamit majd alkotunk. Hú, az nagyon jó, ha valamit alkottok belőle, és gombát találtatok-e már? Nem, még egyet sem. Csak a nyírkosabb fatövébe, vagy erdő alján, de hát sajnos most
most ez jutott, de a kirándulásra meg tökéletes az idő, úgyhogy most valószínűleg nem fogunk találni gombát. Stručnjaku stiže sljedeći primerak. Ovo je jedna lepa pečurka sa ljubičastim šeširom. To je borov klin. Raste u četinarskim, naročito u borovim šumama. Ona je za razliku od prethodne pečurke već jestiva. Itt a fenyők alatt gondoltam, hogy megbeszéltük itt az ismerősömmel, akivel jöttünk, hogy talán a nyírkosabb helyeken lehetséges. Úgyhogy bementem, nézelődtem, és már éppen kifelé jöttem szomorúan, hogy na ez is olyan túra lesz, hogy lehet, hogy nincs eső, nem lesz gomba. És hirtelen megláttam ezt a szép, hát rózsaszínesnek gondolnám itt a gombafejet, és lenyúltam, és tényleg az volt. Aztán ahogy lépdeltem kifelé, akkor még találtam 2, úgyhogy nagyon örültem neki, mint a kisgyerekek, ha nagyon találnak valamit, úgyhogy örülök, hogy sikerült. Megfigyelhetjük, hogy a gombának a húsa az belül intenzív színű, és különösen így a tönk tövében egészen krómsárga színű. Itt a kukacsok már elvégezték a munkájukat. A gombát ajánlom fogyasztásra, ha bár nincs különösebb íze, de nagyon hát szép, ugyanis lilára fő. Tehát lila színe lesz a levesben. Na hát, az szép. Képzeljék el a homokdűnék között azt a részt, ahol a homokot a szél a vegetációra, az ottani növényzetre ráfújta, azt eltemette, és a talajban, a homok talajban elkezd növekedni egy ilyen öklömnyi, vagy inkább félöklömnyi kis kocsonyás tojás. Ebből a tojásból aztán kiemelkedik egy akár 50 cm-es ilyen kórószerű, tönkszerű rész, amelyen egy konvex, ilyen félgömb alakú, hártyával fedett spóra termő rész található. Ez a hártya szép lassan elenyészik, és látni engedi ezt a barna színű spóratömeget. Most az a gomba, amelyre tekintetünket szegezzük, most, az egy védett gomba, Magyarországon is előfordul, úgy hívják, hogy álszömörcsög. Sad smo već u šumi Garđan, gde se šetamo ispod višestoletim stablima. Hrabriji mogu i da se veru po njima, a možemo nastaviti i sa potragom za pečurkama. Polako stižemo do cilja našeg izleta. Na stolu su pečurke razvrstane po svom staništu, pokazujući raznolikost sveta pečuraka. Sa šeširom, puhare, parazitne pečurke, razne bukovače, jestive i otrovne, lekovite, pa i one bez ikakvog uticaja. Az időjárás nem volt kegyes hozzánk, sajnos az utóbbi hetekben kevés csapadék volt, nagy a szárazság, de annak ellenére így is 30 fajt sikerült összegyűjtenünk, ami azt gondolom, hogy szép eredmény, és hát egy kellemes környezetben, jó társaságban, a természetre és a gombákra figyelve tudtunk egy nagy sétát tenni. Én azt hiszem, hogy nem lehet panaszunk ezek után. Svi koji su sa nama prešli ovih 4 km, nezavisno od toga da li su ili nisu nešto stavili u svoje korpe, mogu poneti sa sobom uspomenu o raznovrsnom svetu pečuraka.